Szeretettel köszöntünk mindenkit, most elindulunk, 2 hétig haza se jövünk. Óriás kalandok. Még az a jó, hogy megbeszéltük, hogy 3 autó együtt mozog. Na most, igen. Teljesen szépen. 3 autó utoljára Óbudán volt együtt. Az van kiírva, hogy 20 km múlva Ljubljana. Onnan jöttünk el. Valóban így van, de ott található a laptopom, amit ott felejtettem a vacsorára. Hú, ez de jó, hogy most itt vagyunk. Most kellett. Feljöttünk ide a Castelvetrodi Modenához. Ez egy ilyen középkori kis falu, egyébként a római korból származik, és teljesen megtartották középkori kinézetét. Én azt tervezem, hogy bemegyünk Bolonyába, most Modenában vagyunk, ugye, ahol mindenki szeretne maradni, de itt ezt úgyis meg fogjuk nézni, ezt a környéket. De mi privátban bemegyünk Frenkel, mert hát el tudjuk csípni a Ducati múzeumot. Jó reggelt kívánok, G bácsi! Good morning, my neighbors. Igen, azért ilyen fura a kameraszög, mert én még az ágyban fekszem. Kérdeztem, hogy egy szál boxerben mutathatlak, de azt mondta, hogy inkább nem. Nem, én nem vagyok olyan, mint Pista, én nem szeretem magam félmeztelenül mutogatni. De nézd, kaptok egy mesztelen tért kalácsot. Azt már tölteni kell, Bence, 4-ből csak 3 világít. Ó, bazzak, azt elfelejtettem fölrakni, igen. Na nézzétek meg, úgy vagyunk Szeretem, itt egyébként, hogy G-vel alszunk egy szobában, és akkor úgy néz ki ott van a mentőállomás. Bence, köszönöm szépen. Nem tudom, meddig mentettél, de én már nem bírtam ki éjszakáig, úgyhogy... Fél egyre már én vágyva már voltam. eludtam. És ott a töltőállomás, ezt így intézzük a technikákat. Kedves G barátom, mi a mai program? Mai programunk Maserati. Maserati autókat fogunk És ez is egy megcsodálni. ez egy privát kollekció szintén. Szí, és mind a 2 csapat egybe fog szakadni, összemegy, és egy helyre fogunk menni. Igen, most egy kicsit azért félek tőle. Ne félj, Bence, hagyd, hogy megtörténjen. Úgy egy kicsit buzmusos. Na, úgyhogy nagyon jó idő van egyébként, kint 20-22 fok napközben, úgyhogy nem panaszkodunk. Jó lesz, jó lesz. Már elő akartuk venni a rövidnadrágot, de mivel hogy olyan helyre fogunk menni, ahol szerény véleményünk szerint megfelelő lenne az ing, így hát valószínűleg abba fogunk. Megadjuk a módját annak. Szí. Szí. G már egyre több olasz szót használ, hogy egyre több napot vagyunk itt. Ma már a szí. Holnap meg már lehet, hogy a por favor is menni fog. Szí. Szí. Na, én is összekészülök, aztán megyünk reggelizni. Megyünk már? Megyünk, és nagyon érdekes, mert az a gyűjtemény, ahová most megyünk, az szorosan összefonódik, kérlek szépen. Szorosan összefonódik a márka... Mert beszélgetnek is, nem fogom. Nézd meg a hülyéjű. Az meg... Kengurunak máma születésnapja van, de hoztam neki ajándékot. Olyan boldog vagyok. Mutasd meg, mit kaptál Papótól születésnapodra, Papó figyelj. gondolt rá, mindig igazán személyes. Reggel hoztam neki ajcsit. Mégiscsak születésnapja van. De hát ezt minden nap megkapja. Na jó, de ez most más. Ez le van hűtve. Minden nap születés. Minden. Ünneplünk minden nap. Ez le van A hűtve. mai nap más, mint a többi, igaz? És ezt te is jól tudod. 36 éves lett Tamásunk, és este ezt meg is ünnepeljük. Úgyhogy szorosan összefonódik ez a gyűjtemény magával a márkának a történelmével, mert ha nem lett volna olyan a márka történelme, amilyen, akkor ez a gyűjtemény sincs most itt. Majdnem kutyák mártaléka lett. Ebek 36-jára jutott, de Umberto Panini megmentette. Umberto Panini, azt hinnéd, hogy a nagy matrica gyár, meg a Panini, meg
családban van, de Umberto Paniniról azt kell tudni, hogy ő hihetetlen nagy sajtgyáros. Nagyon spéci, teljesen természetes módszerekkel, évszázados tradíciók alapján állítja elő a sajtot, úgyhogy most megyünk az ő kis pajtájába, és megnézzük a csodálatos Maserati gyűjteményt. Van ott 3 autó, amiről azért ezt-azt tudnék nektek mondani. Meg egy 4., amiről Göbi. Megmutatjuk. Megmutatjuk. Elindult végre a reggel, és gyönyörű az idő. Tegnapra azt mondták, hogy még szaridő lesz, ezért nyár volt. Már azt mondták, hogy jó idő lesz, ezért nem tudom, valószínűleg meg fogunk sülni. De megyünk az Umberto Panini múzeumba, Modenába. ...1913-ban a 4 Maserati fivér, Alfieri, Bindo, Ettore és Ernesto megalakították hivatalosan a Maseratit, mint autógyártót, de azt tudni kell, hogy már előtte lényegében, figyelj, 1913-ról beszélünk, már előtte is autó motortuninggal foglalkoztak, illetve átalakításokkal. Carlo, az 5. fivér, nem élhette meg már a gyár alakulását, ő 1910-ben elhunyt. Az első Alfieri, ő 1 éves korában hunyt el, illetve ott volt meg Mário, aki a művészetek felé fordult, és képzőművész, illetve szobrász lesz, de neki is nagyon nagy szerepe van a márka történelmében, hiszen a Piazza Maggiore-n álló Neptun szobor, ez itt van Bolonyában, Naka, ugye a szigonyáról, 3-ágú szigonyáról mintázta a Maserati logót, ez a szigonya, ez az erőt és a bátorságot képviseli vagy sugálja. A fivérek nagyon hamar komoly hírnévre tettek szert, mint autógyártók, illetve tuningolók, és amikor az egyik közeli kis autógyártó vállalat ugye megszűnt, akkor hivatalosan is átvették az ottani gépeket, embereket, és hivatalosan is elkezdték gyártani a Maserati versenyautókat. Első volt a Tipo 26, ami pont 100 éve, 1926-ban jelent meg, és majd megmutatjuk nektek, mert itt van a múzeumban. Amúgy érdekes módon elsősorban gyújtógyertyákat gyártottak, és egyéb motoralkatrészeket, és a gyújtógyertya annak még később lesz szerepe, hiszen pontosan a gyújtógyertya biznisz miatt gondolta úgy Adolfo Orsi, aki egy hihetetlen nagy iparmágnás volt itt a környéken, és fémöntödély, illetve fémmegmunkálással foglalkozott, hogy szert tesz, vagy megvásárolja a Maserati fivérektől a gyárat, mivel Alfieri Maserati 1932-ben elhunyt, és ugye ő volt a motorja, ő volt a szellemi atya, ő volt a vezetője tulajdonképpen a cégnek, és ő volt a versenyző is közülük, és pont ugye a sok beszívott mindenféle kipufogógáztól, meg egyéb kipárolgástól a tüdeje ment tönkre, ebbe is hunyt el 1932-ben. Szóval Orsi megvette az összetört fivérektől, akik azért nem voltak már így Alfieri nélkül az igaziak, megvette ezt a gyárat azzal, hogy 10 évig még
ők vezethetik, illetve megmaradnak vezető pozícióba. Viszont ugye a 30-as években járunk, ugye a náci eszmék végig söpörtek Európán, és Orsi is nagyon, hogy is mondjam, az üzlet arccal a kassa felé fordult, és eléggé kiszolgálta Mussolini pártját, és szépen lassan szorította ki a Maserati fivéreket, akik okvetlenül nem értettek ezzel egyet, szépen lassan szorította ki a Maserati fivéreket a saját nevük által fémjelzett cégből. Ugye a második világháború alatt nyilván komponenseket gyártottak, alkatrészeket gyártottak, de 1947-re annyira elmérgesedett a viszony a Maserati fivérek és Orsi között, hogy a fivérek külön céget alapítottak, itt hagyták az általuk alapított és a nevükkel fémjelzett Maseratit, és megalapították az Osca nevű autógyártó céget, Officine Specializzate Carrozzeria Costruzione Automobili, azaz speciális gépjárműveket gyártó vállalat, Fratelli Maserati, a Maserati fivérek speciális vagy egyedi gépjárműveket gyártó vállalatát, amik aztán nagyon-nagyon sikeres versenyautókat gyártottak továbbra is, mert mégiscsak az volt nekik a legfontosabb, és az volt az életük közepe. A Maserati, mint gyártó, ugye az Orsi család tulajdonában maradt, és el is kezdték gyártani az utcai autókat, nagyon nagy sikerű, gyönyörű, szép utcai autókat kezdtek el gyártani, és ugye mivel Orsi mindig is arccal a kassa felé állt, ahogy azt elmondtam, és húzott, jó kapcsolatot ápolt különféle diktátorokkal, hiszen az első 150-est is például Evita Peron kapta meg, ezért, és itt jön a csavar, meg itt jön az, hogy mennyire turbulens is volt szerencsétlen gyártó története. Juan Perón $3 millió értékben rendelt gépeket, fémmegmunkáló gépeket Orsitól, aki ezeket a gépeket le is szállította azzal, hogy 3 év alatt szépen fizeti majd le ezeknek a gépeknek az árát. Viszont következő évben Perón kormányát megdöntötték, az Orsit hitelező bankok pedig nagyon hamar elkezdték verni az asztalt, hogy hát azt a pénzt, amit ugye kölcsönadtak neki, és ő meg számított rá, hogy majd az argentin diktátor kifizeti neki, azt ugye vissza kéne adni. Szóval Orsi problémába került, nehézségei támadtak, és bár igaz, hogy a közben felfutó személyautó gyártás az jól ment, mert nagyon közkedvelt lettek a Maserati modellek, viszont javarészt csak arra volt elég, hogy a hitelnek lényegében a kamatát, illetve az egyéb költségeit fedezze, maga a hitel nem csökkent. Ezért, amikor Orsi fia később aztán tudomást szerzett arról, ez a 60-as évek végén volt, hogy a francia Citroën szeretne motort a saját SMJ-be, ami ugye egy elsőkerekes, gyönyörű, szép nagy extravagáns kupé volt. Addig csűrték, csavarták a dolgot, míg végül a Maserati gyárat ugye el nem adták, vagy rá nem melegítették a Citroënre, ezzel pedig a saját tartozásukat a hitelező bankok felé ki tudták fizetni. Így került a Maserati a Citroënhez, ahol évekig elvegetált, valamennyire még futottak azok a modellek, illetve felfuttatták azokat a típusokat, amiket leginkább ismerünk ma is. Itt a Citroën korszak alatt születtek meg ugye az egzotikus szelekről elnevezett modellek, Kamsin, Bora, Mistral, ezeket nagyon jól ismeritek már ma is. Illetve érdekes adalék még, hogy Orsiék tulajdonlása alatt nagyon-nagyon sok itt dolgozó itt hagyta a gyárat, sztrájkok voltak, amikor anyagi nehézségeik voltak, illetve a szakszervezetek voltak nagyon erősek, és ezek a dolgozók rendre Enzo Ferrarinál kötöttek ki, emiatt ugye a Maserati és a Ferrari rivalizálás még inkább kiújult, főleg úgy, hogy a Orsiék szerették volna blokkolni az alig 7 kilométerre innen található Ferrari gyár terjeszkedését is. Hát így mentek akkoriban itt a dolgok. Na de vissza a Citroën érához. A Citroën érában ugye megszülettek a szelekről elnevezett típusok, de nagyon hamar kiderült, hogy ugye az olajválság miatt is a nagy hengerűrtartalmú, drága sportautók iránti kereslet erősen megcsappant. Ugye ekkor már feltűnt a színen Alejandro de Tomaso, az argentin üzletember,
illetve húsmágnás, mondhatjuk úgy, aki már akkor, amikor a Citroennek eladták a Maseratit, már akkor szeretett volna egy szeletet belőle kihasítani, de akkor még az akkori olasz itteni vezetés nem nagyon engedte, nem nagyon szívlelték az argentin gyötmentet. Viszont amikor a Citroen is bajba került, akkor kapott az alkalmon, és ugye felvásárolta magát a Maseratit, Alejandro de Tomaso, azzal, hogy majd ő felfuttatja a gyártást. Tényleg röviden összefoglalva, csodát tenni ő se tudott, hiába kezdett használni Fiat komponenseket, hiába engedte, hogy a Fiat úgymond, hát nem engedte, hiába pusolta, vagy tolta bele a Fiatot abba, hogy részesedést vásároljanak a Maseratiban, de nem sikerült nagyon felfuttatnia neki sem a gyártást, és amikor 1994-ben végleg eladta a jogokat, akkor került kalapács alá a Brooks ügynökség által, ez egy londoni árverő vagy licit cég volt, akkor került kalapács alá az Alejandro de Tomaso tulajdonát képező Maserati örökség, ahol az összes korszakból volt egy-egy autó, lényegében a múzeum maga. Alejandro de Tomasónak csak a pénzről szólt az egész, ő szeretett volna megszabadulni tőle, viszont a Fiat akkori vezetése, illetve a Maserati ügyvezető igazgatója, akik olaszok voltak, azok ezt nem akarták hagyni, és itt jött képbe Umberto Panini, ennek a helynek az alapítója és tulajdonosa, aki nagyon híres sajtgyáros volt, Parmigiano Reggiano, ugye, ezt tudjuk, azokat a sajtokat ő gyártotta, konkrétan ez, ahol ülünk, ez volt maga a sajtgyár, és ő volt az, aki azt mondta, hogy márpedig ezeknek az autóknak itt kell maradniuk, ahol születtek, ahová valók, úgyhogy megvette az egész gyűjteményt, és tulajdonképpen azóta ez a hivatalos Maserati múzeum, ez volt 1994-ben, és itt kapcsolódik össze ez a hely lényegében szervesen a Maserati márka történelmével, amely különböző leágazásokon bukdácsolva, de azért haladt előre, úgyhogy 1913-tól a mai napig ezek az autók itt vannak, itt maradtak. A márka ugye a Stellantis tulajdonában van, és ahogy már annyiszor a történelemben, most se tudjuk, hogy mi fog vele történni, vagy merre tovább, de remélem, hogy megmarad és ugyanúgy túléli ezt a turbulens időszakot is, ahogy eddig. Most pedig menjünk ki, megmutatom nektek a 3 kedvenc autómat, illetve egy negyediket is, azt az egyetlen egyet, amely most nincs itt, hiszen Rómában van egy szépségversenyen, egy kiállításon, ahol az az ember is zsűrizik, akivel ma kellett volna egy bor mellett beszélgetnünk, de mivel ott zsűrizik Rómában, ezért csak holnap után fogunk vele tudni beszélgetni egy bor mellett. Ő pedig egy másik márkához kötődik. Nagyon szorosan, ami szintén itt van Modena mellett. Na menjünk ki, mert megőrülök, ha nem nézhetem meg őket. Ja, ez itt egy 450-es. Mielőtt még kérdeznétek, korának legerősebb, leggyorsabb túraautója, Bazooka néven is becézték, ugye páncéltörő néven is becézték, ez egy 4,5 literes, 400 lóerős IDA, Weber IDA karburátorokkal szerelt 8 hengeres motorja van, az egész autó nincs 900 kg, és egészen fantasztikusan gyönyörű. Bekurblizzam neked. Ne kurblizzam be? Ne beszéljek halkan? Lehet, hogy ha halkan beszélek, akkor halkan kurblizom be. 5,8 az 1-hez volt a sűrítési aránya, amúgy ennek a motornak ez az első. Ez a Tipo 26, 1926-os. Ez 100 éves. Ez az autó, 100 éves, a mai napig működik. És pont az, amire visszautalnék, amit az előzetesben elmondtam, amikor a Diatto autógyártó, versenyautógyártó megszűnt, ahol ugye Alfieri Maserati versenyzett, akkor egy tucatnyi ilyen Diatto álvázat tulajdonképpen
ő megkapott tőlük, és a Diattóra építette meg az első Tipo 26-ot, amin már a Maserati logó volt. Nyilván átdolgozták, ezekben 1500-as sor 8-as motorok voltak, 1500 köbcenti 8 henger sorban, kompresszorral, így tudtak ilyen 128-135 lóerőt, de hát nagyon-nagyon könnyűek voltak az autók, és nagyon sikeresek is lettek. Így kezdődött az egész, a Tipo 26-tal. Ez volt az első. De most gyere, menjünk tovább, megmutatom neked azt, amivel a Uber, nekem a háború előtti legenda, a legnagyobb, Tazio Nuvolari az első győzelmét aratta. Itt van az is, a 6C/34. ...1934-ben járunk, ugye a Maserati már a 8C-vel, ami a sor 8-as versenyautó volt, letette a névjegyét a Grand Prix versenyzés hőskorában, viszont 32-ben elhunyt Alfieri Maserati, aki a motivátora, versenyzője, szellemi atya volt a Maserati fivérek gyárának, és utána kellett volna a megújult formula szabályok szerint autót építeni. Ez volt a 6C/34, ugye 34 a gyártási évet mutatja, a 6C pedig az, hogy 6 hengeres. Ezt az autót már Ettore és Ernesto Maserati tervezték, és hihetetlen, egészen elképesztő technikai megoldásai vannak. Például a Göbinél van egy, mutasd meg az olajhűtőt, Göbi. Ugye versenymotor lévén különböző terheléseket kap, és főleg nagy terhelést kap a motor, ezért úgy érezték, hogy hűteni kell az olajat, és egy ilyen cuccot találtak ki. Először is, mint rendes versenymotornál biztosítva vannak a csavarok, ugye itt megy be az olaj, itt jön ki, és bordázott, hogy a felületet növeljék, és ezt egyszerűen ide szerelték a kocsi oldalára, ahol ugye kapja a levegőt bőven, belsején átmegy a levegő. Onnantól kezdve, ott hogy is dupla felülete van, mert hogy áthúz rajta. Így van. Nagyon érdekes, hogy ezt kitalálták, ugye? És ugye ez a versenyautó, ez egy 6 hengeres, soros 6 hengeres motort kapott, 3700 köbcentire bővítették már a legvégén aztán a hengerültartalmát, ami könnyebb is volt, és 30 lóerővel erősebb is volt, mint a régi 8 hengeres. Nyilván egy Roots rendszerű légsűrítő állította elő a többlet levegőt, így lett ilyen 250-270 lóerős teljesítményű, és mindazon felül, hogy minden korabeli technológiai megoldást, hidraulikus fékek, stb. Felhasználtak. Egy nagyon-nagyon érdekes része meg volt, ez pedig a parízi rendszerű adaptív lengéscsillapítás, amit itt nézhettek meg, aminek köszönhetően, és ez nekem nagyon-nagyon kedves, 1934-ben ezzel a Maseratival nyerte meg Tazio Nuvolari a nápolyi, illetve a modenai Grand Prix-t, és tört borsot már akkor a német versenyzők orra alá. Nézzétek csak meg! De ez az egész első futóműben egy csomó innováció benne van. Ugye egy megszokott függőcsapszeges kerékagyat látunk, persze zsírzógombokkal, ami ugye versenyautónál nem volt annyira elterjedt, inkább a használati autónál, de a rugózását úgy oldották meg, hogy ez a kicsi rugózó elem, aminek a rugóját elő lehetett feszíteni és pontosan beállítani ezzel a finommenetes állítócsavarral, így nem csak a két oldalt, a jobb és bal oldalt tudták kompenzálni egymáshoz, hanem pályára is tudták állítani a keménységét. Ugye lejjebb is tudták engedni az autót. Ez másik érdekessége, hogy ugye ez a rugózó elem, itt egy segédkarral át van vezetve a két hidraulikus egységbe, ami a kocsi alatt van, ez volt maga a lengéscsillapító. És még ebben az időben leginkább dörzscsillapításokat használtak, mint ennél is a hátsó tengelynél. Ez hidraulikus volt, itt forgólapátos csillapítás volt, ugye, és azért volt kvázi adaptív, a mai szemmel nézve ez már nem adaptív, de ott adaptívnak tűnt, hogy ugye ennek a csillapítása a sebességtől függ. Tehát amikor kicsit rugózott be az autó, akkor ez a lapátkerék viszonylag lassan forgott, lassan csillapított, vagy nem csillapított, de hogyha volt egy ütés
ahol hirtelen elmozdulás volt, akkor olyan gyorsan próbált a lapátkerék a benne lévő olajban forogni, hogy nagyot csillapított. És ugye ez is állítható volt, mert az olajat cserélték benne. Bizony. Ha viszkózus olajat tettek bele, akkor kemény volt a csillapítása. Például a gyors versenyeken ezt használták, hogyha viszont rossz volt a versenypálya, állítottak a rugókeménységen is, és a csillapításon is. Tehát itt már hangolni tudták a futóművet. Márpedig az 1930-as években a versenypályák felülete még nagyon nem olyan volt, mint manapság, és ez egy hatalmas nagy fegyvertény volt, főleg az olyan hosszú pályákon, mint volt mondjuk a Csehszlovák Grand Prix, a Masaryk pálya, ami a minden idők leghosszabb versenypályája volt, vagy a Nürburgring, ami szintén egy nagyon-nagyon hosszú pálya volt, nem ritkán simán utcai aszfalton versenyeztek, és ha megnézitek a Tipo 26-nak ott a félelliptikus rugózását, meg ennek azért jól látszik, hogy ilyen rövid idő alatt, ez nincs 10 év, mennyit fejlődött, ez 8 év konkrétan, mert 26, meg 34, jó, de 8. 8 év alatt mennyit fejlődött, hogy már tudták a futóművet állítani a pályára, basszus. És Nuvolari nagyon szerette ezt az autót, és ezzel aratta első nagy győzelmeit a Maserati márkának. Történelem után a műszaki történelem nem kevésbé érdekes, és tényleg itt látjuk azokat a dolgokat, amiről a Pista is beszélt. Ez az autó, a Tipo 61-es, ez nagyon sok újdonságot hozott, és nagyon sikeres volt. Ugye többek között a Nürburgring 1000 kilométeres versenyét is megnyerte, nagyon megbízható volt ezzel a 3000-es négyhengeres motorjával, de amiben igazán különleges volt, hogy térhálós csővázból ez volt a legelső autó, amit csináltak. Ugye csővázos autó, versenyautó volt már korábban többek között a Ferdinand Porsche is tervezett ilyet. Ugye a csövek azok húzásra, nyomásra és hajlításra is nagyon jó terhelhető szerkezeti elemek, ezért hamar rájöttek, hogy csövekből kell csinálni az autóvázát, mert fajlagosan merevebb és könnyebb autót tudnak csinálni, de az igazi áttörés az volt, amikor a Maseratinál megjelent a térhálós csőváz. És motorkerékpárnál sem igazán csináltak korábban térhálós csővázat, és ez volt az első autó. És sokak szerint az egyik nagy előnye ennek a kocsinak az aerodinamikán, a megbízható motoron, a jó súlyelosztáson, meg sok egyéb apróságon kívül az, hogy ez a csőváz nagyon könnyű volt. Ez az autó ezzel a 260 lóerős 3000-es motorral mindössze 600 kg volt. Egy picit könnyebb volt, mint egy kis polszki, csak hogy el tudjátok helyezni. Ennek megfelelően nagyon jól irányítható, nagyon jó fékezhető volt, de mi is tulajdonképpen ez a térhálós csőváz? Megmutatom nektek, mert ez tényleg egy érdekes dolog. A Tipo 63-as egy továbbfejlesztett autója volt a Tipo 61-esnek, ugye többek között nagyon sok dologban különbözik, teljesen más, hátra-középre került a motor, vagyis hát középre került a motor, és ugye ez már nem egy négyhengeres motor volt, sajnos nem volt annyira megbízható, de most ezt hagyjuk, nem ez a lényeg, hanem az, hogy itt pontosan meg tudom nektek mutatni, hogy nézett ki egy ilyen versenyautó, és mit jelent az, hogy térbeli csőváz. Ugye látjuk, hogy különböző vastagságú csövekkel egyes feszültséggyűjtő pontokra bekötött csövekből csinálták meg a vázat, és nincs semmi egyéb, ami tartaná. És ez annyira furcsa volt abban az időben, hogy ugye az angol nyelvterületen ezt ilyen birdcage-nek nevezték, mert ez lecsupaszítva úgy néz ki, mint egy madárkalicka, de ezt meg is mutatom nektek fönt, ahol egy kirakott eredeti váz van. És itt látható leginkább, hogy milyen csodálatosan kigondolták ezt az egészet, és hogyha csak úgy ránézünk egy ilyen csővázra, akkor, ami egyébként rúdváz lenne, ha helyesen mondjuk, mert ezek nem csövek, hanem rudak,
De a lényeg az, hogy itt minden ki van találva és ki van mérve pontosan. Amikor van egy olyan pont, ahol több cső vagy rúd csatlakozik be, azok olyan pontok, ahol mindenképpen megoszló erőt próbáltak vinni át a csövekre. Ugye például megmutatok itt egy bekötési pontot. Ez a hátsó lengőkarnak a bekötési pontja, és itt ugye egy olyan plusz erőt kapott ez az egész csőrendszer, hogy úgy érezték, hogy meg kell kicsit erősíteni. Mert ugye itt a motor, illetve a váltó volt bent, oda nem tudtak tenni egy támasztócsövet, mert a céljuk az volt ezzel az egész rendszerrel, hogy ezeket a csöveket ne nyíró erő terhelje, hanem húzó vagy nyomó erő. Mert ez a cső nagyon, annak ellenére, hogy ugye ezen röhögtek, hogy úgy néz ki, mint egy madárkalicka, nagyon vékony csövekből ér, és korabeli mérnökök is azt mondták, hogy ez nem tud működni majd. Mert annyira vékony csövekből van, és annyira gyenge lesz, hogy mint a papír fog összeomlani az egész, és nem így lett. És az egyik ok az az, hogy nagyon jól kimérték az egészet, nagyon jól megcsinálták a csőrendszert, és ezért látunk ilyen bekötőpontokat, hogy ahogy az erő jön ebből az irányból, a hatásvonalával, akkor próbálták a legtöbb csövet nyomásra vagy húzásra terhelni, úgyhogy egy ilyen kvázi megoszló erőrendszert csináltak. És ők csinálták először ezt, és amikor sikeresek voltak ezzel a birdcage-el, akkor nagyon sok gyártó azt mondta, hogy hú, ez tényleg megvan, és innentől kezdve abban a korszakban szinte csak minden ütőképes versenyautó így erre a szisztémára épült fel. Tehát térhálós csőváz, húzásra és nyomásra terhelő csövek, feszültséggyűjtő pontokon becsatlakozva, és szuper volt. Szóval ez alapvetően határozta meg a versenyautók kinézetét és szerkezeti felépítését akkor 1960-as évek elején. Itt van két piros autó, és tudom, hogy a Pista nagyon klasszul elbeszélgetett a nagyon régi Maseratikról, és beszélt a 300S birdcage-ről is, de azért vannak itt még érdekes dolgok a Maseratinál. Itt van például ez a Tipo 61-es, ez is egy birdcage, ez is ezekből a rettenetesen finom kis rudakból épül föl vázilag, amiről Göbi remélem majd elég rendesen mesél nektek, hogy az hogy alakult ki, de ez egy nagyon-nagyon különleges Tipo 61-es. Azért, egyrészt mert Drogo karosszériás. Ugye a Drogo karosszéria, Piero Drogo volt az az ember, aki versenyző is volt, meg karosszériákat is tervezett. Ő csinálta meg a Bizzarrinivel együtt a Ferrari Bradvant. Emlékeztek, ez a Volpi grófnak volt ez a csapata, amikor a Volpinak tele lett a töke a Ferrari dolgaival, Enzo Ferrari dolgaival, csinált egy saját versenycsapatot, és készített egy ilyen nagyon lapos, nagyon furcsa hátuljú versenyautót Ferrari 250 GT alkatrészekből, és az autó az nagyon-nagyon versenyképes volt, csak sose tudott végigmenni egy versenyen annyira, hogy megverje a Ferrarikat, de az volt a Scuderia Serenissima. Drogo tervezte neki azt a furcsa karosszériát, de a Drogo tervezett Maseratira is karosszériát. Erre a Tipo 61-es, ez az egyetlen Drogo karosszériás Maserati. És hogyha megnézed, ez az autó 1961-ben a Sebringi 12 óráson, nagyon nagy dolog, Stirling Moss-szal és Graham Hill-lel, érted? Stirling Moss és Graham Hill ült ebben az autóban, a két legnagyobb őrületes név az autóversenyzésben, megnyerték 61-ben. 61-ben megnyerte a Nürburgringi 1000 kilométeres versenyt Maston Gregoryval, megint csak egy óriási versenyző. 61-ben a Ruenig gépét megnyerték vele. 61. augusztusában a Pescarai 4 órás versenyen Piero Drogo ült az autóban, ők nyertek. 62-ben Nürburgring 1000 kilométeres, még egyszer megnyerték. Megint Maston Gregoryval. Reimsi GP 63-ban. Ezzel az autóval, és akkor így sorolják tovább, hogy miket nyertek ezzel a konkrét autóval. És nézd meg, ide van Fields írva, nem merek hozzájönni, nehogy lekopjon. Graham Hill, tudod, a bajszos, magas, nagyon-nagyon híres versenyző, ő írta alá ezt az autót, és én meg is tapogattam a bőrt, mert nekem ez nagyon nagy dolog. Na, ez egy Tipo 61-es birdcage, itt viszont van egy Tipo 63-as birdcage,
ami engem azért rejtett teljesen rabul, és most ilyen nagyon-nagyon elcsépett dolgokat mondok, mert annyira gyönyörű, hogy ez nem igaz, annyira vagány, hogy borzalmas. Egyik a nagyon kevés V12-es, mert ami ott mögötted van, az is egy V12-es, az egy 250 FT2 volt, nagyon kevés Maseratiba tettek 12 hengeres motort, ebbe azt tettek. Ennek a hátuljában, itt középen egy 12 hengeres motor van, itt pőrén látod az egész birdcage, ezt a tyúkháló karosszériavázat. A mechanika, tehát ez a steampunk, vagy még inkább dieselpunk pornó, ami ebben az autóban van, az felfoghatatlan. Tehát nézd meg azt a műszerfalat, hogy van oda bigyeztve, hogy a váltórudazat hogy megy hátra, és persze ugye a 12 hengeres motor itt van benne, és nézd meg ezeket a kipufogókat, hogy néz ki. Ugye a segge pont úgy néz ki, mint egy Porsche RSK-é, vagy egy 550 Spider-é, úgy nem is tudnád, hogy ez nem Porsche, de így kilógnak belőle a kipufogók, hogy ez mennyire szexi, nem? Jegyezd meg G, mert 2056 az alvás száma, minden idők legszebb, nem én mondom, hanem nagyon sok zsűri a világ minden táján, minden idők legszebb Pininfarina által rajzolt autójának, a Maserati A6 GCS Berlinettának. Gyere, az az autó most nincs itt. Tudod, miért nincs itt? Mert pont Rómában nyer meg egy Concorso d'Eleganza versenyt. Az első, 2056-os, az az első. De meg tudom nektek mutatni, hogy néz ki. Meg tudom mutatni neked majd a képet, ide betesszük, mert a másik oldalon jön ki a dupla sidepipe. Az az igazi erős oldala az autónak. Ugye az A6 GCS, Alfieri 6 henger, Giza di Monoblocco, Corsa Sport. Ezt jelenti. Magyarán Alfieri 6 hengeres autója, monoblokk hengerrel, illetve motortömbbel, könnyített sportváltozat, és a Berlinetta ugye az a zárt karosszériára utal. Ebből az autóból, az A6 GCS-ből 6 darab készült, ebből mindössze 4 darabba zárt. 4 darabot gyártott le a Pininfarina zárt karosszériával. Nem azért, mert vagizni akartak, hanem azért, mert 1952-ben olyan eső szakadt le a Mille Millán, ami aztán tönkretette nagyon sok ember versenyét. Ezért a következő évi versenyre egy zárt kasznis autóval indultak, amiben egy sorhatos 2 literes 170 lóerős Maserati motor dolgozott. Nézd csak meg a bogárfogót, bogárfogó plexit. Ugye ez terelte el a levegőt arról, hogy a bogarak ne kenődjenek szét a szélvédőn. Ilyen zárt karosszériás autóból mindössze 4 darab létezik, a 2056-os az első, amit legyártottak, a vörös színű az ennek a múzeumnak a tulajdona, és hát ez most sajnos nincs itt, minden idők legszebb Pininfarina autójának mondják, és felbecsülhetetlen értékű. Kicsit azért vérzik a szívem, hogy ezt nem látjátok, de beteszünk majd róla az képet. Egészen elképesztően gyönyörű. 170 lóerő, az egész autó nem volt 900 kg, az jellemző a korabeli autókra, és ugye ez egy versenyautó volt. Ez még mindig nem utcai, ez egy eleve versenyautónak épült kocsi volt. Az a vicc, hogy alig 7 évvel járunk azután, hogy a Maserati bemutatta az első utcai autóját, az első utcai Gran Turismóját, ami kicsit odébb látható, a 3500-est. Már kijött egy olyan autóval, ami az akkori, ugye akkor a Ferrari nagyon erős volt, akkor már a Lamborghini nagyon erős kezdett lenni, és ennek ellenére megcsinálták a világ leggyorsabb széria autóját, a Maserati Ghiblit. A Maserati Ghibli igazából még azzal a V8-as motorral ketyeget, mint például a Maserati Mexikó, amit vezettünk is tavaly.
Ebben is az a régi versenymotor származék nagy V8-as volt, egy nagy 4.7-es V8-as volt, és az érdekesség ennek az autónak az volt, hogy amellett, hogy gyönyörű az egész, és amellett, hogy az egyik legklasszikusabb olasz forma. Nézd meg a borráni, aluráfos borráni alukerekeket, a nagy háromágú központi anyákkal. Ez az autó 270 kilométeres óránkénti sebességet tudott 1967-ben. Ráadásul mindezt úgy, hogy a Maserati nagyon sokáig nem volt hajlandó lemondani a merevhidas hátsó futóműről, tehát ez egy klasszikus merevhidas, orrmotoros, orrközépmotoros, meg kb. Itt van benne a motor, klasszikus sportkupé, tehát itt nem találtak föl semmit, egyszerűen csak megcsinálták jól, és a leggyorsabb volt, amit akkor árultak épp a világon. Egyszerűen gyönyörű. Ja, és hát bukólámpás, tudod. Itt volt az 71-ben, hogy a Maserati-nál úgy döntöttek, hogy ők megcsinálják a középmotoros autót. Elkészült a Bora, ugye akkor mindenki középmotoros lázban égett, elkészült ugye a De Tomaso Mangusta, aztán a Pantera, elkészült a Ferrarinak a 246-os Dinója, ugye a Lamborghini, ne is emlegessük, mert nem kell szerintem, a Miurája, tehát muszáj volt lépni a Maseratinak, és ők is megcsinálták a középmotoros autót. Nagyon-nagyon érdekes volt, mert a Bora, és ebbe ide középre betették a V8-at, azt a legendás 4.7-es V8-at, amitől mindenki elfolyt annak idején. A Bora egy légrugós, elegáns, nézd meg, hogy krómozott dísztárcsa van az alumínium kerekén. Tehát, hogy gondolták ezt? Nagyon kevés ilyen autó volt. Ugye a BMW használt még krómkupakot az alukerék dísztárcsa, meg a Fiat 130-ason volt ilyen, de ez nem volt egy gyakori fogás. És ez a króm dísztárcsás, középmotoros, brutál erős autó volt, mellesleg az első teljesen független kerékfelfüggesztésű Maserati. Az összes korábbi autónak hátul merev hídja volt. Feltalálták a spanyol viaszt 71-ben. De sajnos ez a V8-as motor, meg egyáltalán a Maserati Citroenhez való kerülése az nem volt hosszú életű. Ugye az olajválság alatt elfogyott a pénz, elfogyott a benzin, nem volt jó ilyen szomjas autókat gyártani, és muszáj volt helyette valami logikusabbat lépni. Átsvenkelünk a Merakra. A Merak idáig, a B-oszlopig ugyanaz az autó, mint a Bora. Innentől hátrafelé viszont egy teljesen másik kocsi. Arról tudod megkülönböztetni, hogy ez létezett Matchboxban, ez meg nem létezett Matchboxban. Igen, Tomikában lehetett kapni, de nem, hanem hogy ennek itt hátul van ablaka oldalt, meg ferde hátulja, ennek nincs, ez itt lemegy, és itt csak egy ilyen tartó pillér van, ennek lapos a hátulja, mint egy pick-upnak. Ebbe az autóba már a Citroennel közösen fejlesztett, de hát igazából a Maserati fejlesztette, V6-os motort tették bele. Egy V6-os középmotor volt benne, nem volt elég erős. Van róla tesztünk, a Göbi csinálta, a Káli Múzeumban van egy ilyen autó, Speedzone-on meg tudjátok keresni, Maserati Merak, hát bizony, ez nem volt egy igazán nagyon-nagyon gyors autó, és ehhez az autóhoz azért hívtalak át titeket, mert ez egy egyedi példány. És Amerikának nem volt elég az a 200 kevés lóerő, amit tudott az a V6-os szívómotor. Ez ugye Federal Spec Bumper, tehát ez az amerikai kivitelű lökhárító, onnan is észreveszed, hogy ez Amerikának szánt autó, és erre tettek egy turbót. Egy turbót. Ennél az autónál jöttek rá, mert ez egy prototípus maradt, mert nem vált be, hogy egy turbó nem jó erre a V6-os motorra, és később, amikor megcsinálták a De Tomaso féle orrmotoros V6-osokat, ezért tettek 2 turbót a motorra, mert a 2 hengersorhoz a 2 turbó sokkal jobban működött. Ez egy nagyon ügyes autó, Citroen hidropneumatikus rugózása van ennek is, ugye ez még a Citroenéra, és a többi. 83-ig vagy 84-ig gyártották évi 100-as nagyságrendben, tehát nem volt egy olyan nagy bénaság, de azért ez sose volt egy olyan kemény, kékeres, méteres versenyautó, mint a Bora volt a V8-es autó. Amit nagyon kevesen tudnak, hogy ez a Maserati logó, ez a szigonyos logó, ez motorkerékpárokon is rajta volt. Ugyanis a Maseratiéknak volt egy huguk, aki szintén be akart kapcsolódni a járműgyártásba, és ők megvették neki
az Italmoto nevű motorkerékpárgyárat 1951-ben. És a Maserati igenis gyártott nagyon-nagyon jó minőségű motorkerékpárokat. Az L125-ös, ez a T2-es, ez egy DKV blokkos valami volt, tehát kétütemű volt. Ez egy eredeti Italmoto, a 160-as T4-es Italmoto motor, de már Maserati feliratos, és már a Maserati öntési technológiáival és egyebekkel nagyon-nagyon szépre megcsinált motor. Ez egy 160 köbcentis négyütemű. És a saját Maserati motorkerékpár az ez volt. És ezt most elveszem egy pillanatra, mert muszáj látnotok, hogy milyen gyönyörű szép motor ez. Ez egy 250-es, négyütemű, egyhengeres, gyönyörű olajhűtött olajdeknivel, látod? Nézd meg a minőségét az öntvényeknek, hogy ezek azért kokilla öntött alkatrészek, és minden gyönyörű, a rádiuszok, minden. Borzasztó drága is volt, nagyon kevés is fogyott belőle, ezért a Maserati motorkerékpár ma már a gyűjtőknek egy nagyon-nagyon különleges kincse. És áll itt egy külön motor, nem is értettem, hogy mit keres itt, egy 1922-es Mignon. És kiderült, hogy azért, mert ez is egy bolonyai motorkerékpár, mint Maserati, és ennek a fejlesztésében már benne volt a Stanghellini. Az a Stanghellini, aki később ezeket a nagyon aranyos, kicsi versenyautókat gyártotta, Fiat, és ha jól emlékszem, valamilyen amerikai motoros, érdekes, pici millennium versenyző versenyautókba. És ez egy 22-es motor, fölül szívószelep, alul kipufogó szelep, tehát ez egy vegyes vezérlésű motor, ilyen is volt itt. Ez a mindent eldöntő. Nekem ez az abszolút az Uber top. Úgy, ahogy az Alfa Romeo P2, a 250F, az a Maserati, az a versenyautó, az a Forma 1-es, ez már Forma 1-es versenyautó, amivel az Il Maestro, ugye, Juan Manuel Fangio, 1957-ben 46 évesen, figyelj Zsi, 46 éves volt az ember, mikor 57-ben ezzel az autóval Forma 1-es világbajnokságot nyert úgy, hogy saját elmondása szerint is minden élete versenyét futotta a Nürburgringen, a hosszú Nürburgringen, mikor Mike Hawthorne Ferrari-ja 50 másodperccel vezetett előtte, és úgy nyerte meg Fangio a versenyt, hogy az utolsó 20 körbe 10-szer döntötte meg a Nürburgringen a körrekordot. 10-szer döntött körrekordot, a verseny végén azt mondta, hogy életemben nem vezettem így, de ma életemben nem is fogok, elég volt ezzel az autóval. Ugye a 250F, vagy a 250-es az életét sorhatos motorral kezdte, az akkori formula szabályoknak megfelelően, de később 1954-ben debütáltam úgy a versenyautó a versenypályán, később aztán megkapta ezt a 2,5 literes 12 hengeres motort, ugye 2,5 liter volt a limit akkor feltöltés nélkül, 2,5 literes 12 hengeres motortervezője, Giacchino Colombo, ugye? Magát a vázat pedig, tudod ki tervezte? Azt te ismerni fogod, ha szereted a Ladát, egy bizonyos Valerio Colotti nevű mérnök, ugye a Colotti-féle szorított sper, ugye, akinek ez mond valamit a Zsiguli kanat. Valerio Colotti tervezte a vázat, Colombo-féle motor volt benne, ugye ezt megismeritek a két kipufogóról, a sorhatosnak az ott van, annak még csak egy kipufogója volt oldalánként. És úgy képzeld el, hogy ez az autó nagyjából 310-320 lóerős volt, viszont a Formula 1 akkori szabályai szerint ugye 650 kg volt az egész, úgy, hogy ebben már benne van ez a nagyjából 100 liter benzin metanol keverék itt a hátad mögött. El tudod képzelni, hogy milyen könnyű volt ez az egész? Ha versenykész súly volt 650 kg, és van egy 310-320 lóerős 9000 század forgó motor, 6 dupla Weber volt rajta, azt hiszem, nem tudom már milyen, 55-ös talán, borzasztó. És nézd meg, hogy még ki van furkálva még ugye a kis zsanér is, ami természetesen áramvonalas, hogy így is csökkentsék a súlyt. Ezzel az autóval 290-310-es tempót tudtak elérni annak idején, és tényleg a
A Fangio egy igazi vadállat volt, ő egy igazi állat volt ezzel a kocsival, és ugye ezzel lett utoljára világbajnok 46 évesen. Hát azért nézd már meg, hogy hajtogatod magadra a kormányt, mikor ezt vezetett, hogy ide mekkora vállak kellettek, meg álkar, és akkor ülsz ott a kis semmi sisakodban, a rövidújú pamutpólódba, és akkor veretsz ilyen 300-akkal. Mondom, 10-szer döntötte meg a Nürburgring körrekordját 20 kör alatt. Arra lehet mondani ezt, hogy nagyot mentem. De az a különleges, ahogy itt végigmegy az ember ezeken a versenyautókon, a technikai fejlődés is ugyanúgy látszik. Ez az autó első futóműve, annak ellenére, hogy alapvetően ez is egy függőcsapszeges első futómű, ez tulajdonképpen őse az alsó-felső lengőkaros felfüggesztésnek. És itt már ügyeskedtek a bekötési pontjaival, illetve a lengőkar, alsó és felső lengőkar eltérő hosszával, hogy amikor berugózik a kerék, akkor olyan geometriai változása legyen, hogy a stabilitás szolgálja. Ez az egyik. A másik pedig, ugye a csavarrugós futómű, ez akkor az még egy ritkaság volt, mert ugye laprugókkal oldották meg, torziós rudakkal oldották meg, ez egy rendes tekercsrugós első futómű. Természetesen az összes futómű elem kovácsolt acél, tehát nem trombita részből csinálták. Könnyű legyen, erős legyen, nagyon jól meg van csinálva, de annyira látszik a műszaki szint ugrás itt ez a 20 év alatt, itt ezen az egész autón, itt már jobban figyeltek ugye az alakra, a futóműre. Ugye erős motort korábban is tudtak csinálni, mert voltak erős motorok, de nem volt hozzá futómű. Ezt nagyon adom. Ezt nagyon. Ráadásul a motor, ugye ez itt valószínűleg az olajtartály, ráadásul a motor nem csak, hogy aránylag erős volt, hanem nagyon könnyű is. És ha megnézitek, akkor ugye itt már cserélhető volt a kerestab elől, különböző vastagságra, látod, itt van, különböző vastagságú kerestabokat tudtál berakni, illetve konkrétan ez az autó, ha ide jössz, megnézed, ez Maria Teresa de Filippis autója volt. Tudjuk-e, ki volt ő? Ő volt a világ első női Forma 1-es pilótája, aki, figyelj, 22 évesen kezdett el nőként versenyezni a második világháború után, és azért versenyzett mindig Maseratival, mert azt mondta, hogy neki egy olyan paraszt, mint Enzo Ferrari ne parancsolgasson, és ő 5 futamon állt Wrighthoz Maseratival, ezzel a konkrét autóval. Azt hiszem a legjobb helyezése az 5. volt, de nőként ezt vezetni, úgyhogy bejössz vele 5-nek, az nem piskóta. Amúgy nagyon sikeres túraautó versenyző volt, nyilván fizikai korlátai voltak annak, hogy nem tudott jó eredményeket elérni a Forma 1, de azért egy 5. helyezzel nőként, akkoriban nőként, ez egy nagyon-nagyon nagy dolog. Egészen addig ez az autó maradt a top Forma autó, nyilván a német típusok mellett, vagy Forma 1-es autó, amíg meg nem jelentek a középmotoros versenyautók, de még utána is évekig a privát versenyzők nagyon szerették a 250F-et használni, mert nagyon megbízható volt, már jó beállítható volt és gyors, de hát nyilván a középmotoros versenyautók szorították le tulajdonképpen a Forma 1 trónjáról, és hát nézzétek meg, hogy mennyire pilinszka minden. Már ugye H-sémás váltód van, már minden ott van nagyjából a helyén, bár még a lábad között jön át a kardán. 9100-at forgott, úgy hogy 8000-ig van skálázva a fordulatszámérő, vagy 8500-ig. Van egy vízhőfok, egy olajnyomás, meg egy fordulatszámérő. Pont. Semmi több. Meg a hátad mögött 100 liter benzinetanol keverék, de már van egy áramtalanítónak, nézném én azt ott. Na, az valószínűleg mindkét oldalon, igen. Igen. Semmi nem védett meg, hát nézd meg, hát hol? Hát vékony, pici csőváz, 650 kg volt az egész. Fú, öregem, azért ez kemény. De itt már az egész hátsó futómű is sokkal bonyolultabb. Minden más, igen. Sokkal bonyolultabb. Egyébként ez itt az olajtartály, ez ott a víz. Víz lesz? Igen, itt az olaj, ez az üzemanyag, az víz lesz. És azt nézem, hogy itt van, ugye így séhen jön a diffi, és innen hájt, ugye nem egyforma hosszúak a féltengelyek.
Nem, ott a diffi, és onnan hajt Nem, oda. ez itt behajt oda. Behajt oda. Tehát ez nem a klasszikus diffi van, hogy középen bemegy Igen. a kardán, kimennek, hanem innen van egy áthajtómű oda, és a féltengelyek egyforma hosszúak, mert látod, Igen. középről jön, mert Igen. ez csak a behajtó. Itt egy szöghajtás de van. nézd meg, Maszki, hogy minden csavaros, minden oldható, és azért az le van csavarozva, azon, ha nincs 20 csavar, akkor egy se. Meg, amit akartam mutatni itt elől is, vagy itt hátul is, de elől, az, hogy mindenhol meghagyták, hogy állítható legyen a futómű gyorsan. Tehát gondoltak szerintem arra, hogy vagy változnak a versenykörülmények, vagy ugye melegszik az olaj, meg a futómű állítódik, és tudtak kompenzálni rajta. Ott is, meg itt hátul is hozzáférhető helyen van az állító. Tehát azért ez már azért sokkal közelebb van, bármilyen furcsa a formája a mai versenyautókhoz. Minden állítható, szabható pályára, versenyzőre. Nagyon jó. És szép. Egyszer majd, ha minden jól megy, egy pár napon belül ilyen és ehhez hasonló autókat fogunk hallani is, G, meg látni menet közben. Na, az lesz az igazi. Addig is, amíg eljutunk odáig, kövessetek be minket YouTube-on, Instagramon, Facebookon, TikTokon. Iratkozzatok fel. Mi jóformán csak most kezdünk itt belelendülni Olaszországba. Megyünk egyet ebédelni, ha vége lesz a siestának, és ma megünnepeljük drága jó barátunk, kollégánk, Viktorin Tamás 36. születésnapját. Jó, ebből már lesz hasznos. Azt a... Ez pont megvan. Ez pont megvan. Ez az! Ez az, most rám vissza, figyelj! Ez az! Jimmy Round. Várjál, rámegyek neki letépem! Most rajtatok van! Ez az! Na, megszabadultunk végre, Bence. Hova megyünk? Bolonyába megyünk. Bolonyába megyünk ebédelni, és ott a Maseratihoz valamilyen kötődés van a főtérnek, a Piazza valami. Del Popolo, azt oda megyünk. Yes. Poppoló, tedd már le a telefon! Várjál, már be kéne kötni magam, megfogod, Bence? Nincsen szabad kezünk. Bologna! Mi a térnek a neve? Mi a cím? Mi a cím? Ott a Rém tér! A Herrém! Na, megjött az előételünk. Szí?
Hát itt vagyunk egy érdekes helyen. De mit kértünk? A bolonyai tál. Ami miből áll? Különböző húsok. Ugye ez nem Mortadella? ez az igazi, nem az Ez jó. Van, ez jó. Különböző húsok, és utána megy jönnek a főételek. Leveske, egy kis tésztácska, aztán egy kis desszert, és a végén megkoronázzuk a mai napot egy fagyival. Majd átmegyünk vissza a szállásra, ahol 6 órakor foglaltunk. Aztán Az evés folytatjuk evéssel. Nem baj. Tamás, mit kértél? Én azt kértem. A születésnapodra mit kaptál? Elmondom, akkor nem teljesül. Pazar minden. Köszönjük. Tészta. Ennél nem lehet. Jó, egyetek. Hagyj nőjön a begyetek. Frankit mindenki kagylót eszik, tintahalat eszik, te meg eszel egy 3 szem krumplit, mi van vele? tegnap megevett 8 kg kagylót. A megkérdőjelezhető irányzatú pincérúri ember megpróbáltam elmagyarázni, hogy én a hal mellé szeretnék egy side dish, tehát hogy köretként kérni krumplit, és ezt úgy értelmezte, hogy én kérem a halat Tehát a magába. halat megetted? Igen, és Az akkor jó most volt? jöhetek, kiváló volt egyébként. És akkor most ehetsz hozzá egy kis köretet. Kapok egy ilyen kis tálka krumplit. Egy helyre megy, nem? De ahogy ezt Egy abszolút, helyre tehát megy. kurvára Ennyi. igazad van. G, milyen a tintahal? Valamiben bele van forgatva, amiben nem kellett volna beleforgatni. Ilyen sóderszerű valami. Gyöngykavics. De azért ehető, nem? Dunakavics. Jó lenne, de nem kéne rázva valami. Egészen Borsodi Béla van, vagy Hevesi, elbírja. Majd este kialszik a G-vel. Én. Figyelj, G állítólag... Már nem tudod. A G állítólag úgy füttyögött éjszaka, hogy abba hagytam a horkolást tőle. Ojtá. Jó a kagyló? Nagyon. De ez ilyen fehérboros? Vörös boros? Vörös. A motorban egyen jobb, de ez nagyon finom. Te megettél kis... Mi a baj? Jó. Jó, mit tettél? Jól laktam. Gnocchit. De figyelj, születésnapos neked még jön 3 fogás a születésnapod Bizony. alkalmából. Valami váratlan Meg fogás. utána desszert, és aztán fagyi. 7 fogás. Yes. Bence, mondjuk el, hogy hol vagyunk, mert sokan szokták kommentálni, hogy tök jó helyeken járunk, aztán utána ők szeretnének ugyanoda elmenni, és nem tudják. Ezt nagyon nem kell. Regina Sofia. Ja, nekem fogalmam se volt, de igen, ott. Regina Sofia nevű helyen vagyunk Bolonyában, egyébként nagyon Vágóban, finom. Mika már ide rakta. Ennyi. Mika már ide rakta. Itt alul a link. De nem kell előtetni. Ne gyertünk be. Miért? Vannak jobb helyek. De ez egy jó hely. Nem, figyelj, ne haragudj azért, mert a rántott csirkét nem volt olyan kiemelkedő, mert aki ilyen buti, hogy rántott csirkét eszik, Rántott csirkét ettem, igen. rizssel. Azt akkor most itt év. Majdnem kimondtad, hogy meg. Éjszakán jó, jó, hogy nem rátok jó sájtot. hely, van elég tartalék, de vannak jobb helyek. Pacál nem volt. Azt idézni. Pacal nem volt, végignéztem. Vacsora után még szükségét éreztük némi fagylaltnak is, ezután pedig a szálloda felé vettük az irányt. Az este további része eseménytelenül telt, kocintottunk egyet az egészségemre, majd bevágottunk az ágyba, mert másnap egy igazán hosszú nap várt ránk. Iratkozzatok fel, és jövő hét pénteken megmutatjuk a leghíresebb olasz piros autó történetét. Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!